és megpróbálok sokkal rövidebb lenni, mint az imént, és megválaszolni minden feltett kérdést. Az első kérdés arra vonatkozott, hogy mi a garancia a hibák elkerülésére vonatkozóan, ha egy ilyen stabil helyzet áll elő, ami most van ebben a ciklusban, tehát így volt a kérdés fölvezetve, tehát hogyha abszolút többségben kerül a érme, és egyedül tud önkormányzati vezetést felállítani. Sorban nincs garancia arra, hogy csak jó döntések születnek. Hibákat el lehet követni, elkövetni folyamatosan, azok is, akik a legjobban támogatottak, legnépszerűbbek, legokosabbak, még azok is. Tehát a Lónak is négy lába van, mégis vettük, akik ismert közmondás. Ez nem előre egy magyarázat vagy bármi, de tudni kell azt, hogy gyakran a döntés után derül ki valami, vagy változik meg valami, és akkor az a helyzet, hogy meg kell azt változtatni. Tehát állandóan nem szabad ragaszkodni a dolgokhoz, állandóan folyamatában változtatni kell. Mi sokat tanultunk ebben a 4 évben. Egyedül irányítottunk, kormányoztunk, és gondolom, hogy már is egy garancia arra, hogy sokkal kevesebb hiba fog történni. A konzultációk hiányát is, ha voltak, biztos, akkor ezt szem előtt tartjuk mindenképpen, és azok elvesznek megfelelő szinten végezni, akár a civil szférával, vállalkozói szférával, versenyszférával egyaránt. Akkor, ha koalíció lenne, tehát ebben a kérdésben benne volt egy ilyen állítás, nem kimondva, de egy állítás, hogy az jobb lenne, ugye? Én azt állítom, hogy akkor a koalíció lenne, semmilyen garancia nincs rá, hogy akkor nem lennének rossz döntés. Látjuk rengeteg helyen, hogy a kompromisszum általában rossz irányba vezet. Tehát sok érdeket kell kielégíteni. Gyakran zsarolási alap is ilyen esetben az, hogy valaki ugye a koalícióban van. Ez mind ahhoz vezet, hogy egy nem stabil, instabil önkormányzat vagy vezetés történik, de az országos szinten is akár bármikor bekövetkezhet. Tehát ilyen szempontból ez a veszély szerintem ugyanúgy jelen van mind a két esetben. Sőt, még gyakran jobban abban az esetben, ha koalícióról van szó. Mi, ha esélyt kapunk ilyen módon, ahogy 2008-ban kaptunk, biztos, hogy ügyelni fogunk arra, hogy ne kövessünk el hibát, és ha követünk el az elmúlt időszakban biztos, akkor azokat a hibákat ne kövessük el újra, és a hasonló hibákat is kövessük el jövőben. Ebből mind tanulni kell, és mi is levonjuk a megfelelő következtetéseket. Második kérdés Dobó Róbert úrnak a Brandnerre vonatkozott, és örülök arra, hogy miért nem állt ki az önkormányzat jobban a vállalkozók mellett, és hogy történhetett meg az, hogy ő szerinte egy ilyen kezdetősben rossz szerződés lett megkötve, amelyet egyoldalúan ugye megváltoztatott, az egy állítás megváltoztathatott a Brandner. Ezek az állítások szerintem nem igazak, hiszen ez a szerződés, a szerződésből indult ki az egész téma, ez a szerződés pontosan ugyanebben a szövegben, de megkötve minden önkormányzattal a Vajdaságban, azokkal, akik a Brandnert megkötött, egy pályázat alapján, amely egy munkálatot volt, és egyoldalú változtatás nem történt később, ez egy tévedés. Volt egy meghatározás, egy átmeneti időszak, vagy 1-2 hónapig, ami kisebb volt az ár, de nem a pályázati feltételek alapján, később lett valójában a pályázattal összehangolva a szerződés, és az a valós szerződés, kezdetesről. Az önkormányzatnak ebben a tárgyalásaiban, akkor felállásaiban
részvétele ebben a kérdésben, de utána ez így állt be, és valóban egy kedvezőtlenebb ár volt akkor a vállalkozóknak, már kezdetektől fogva, és az életbe is lépett után, de én úgy gondolom, ez a megoldás, amit folyamatosan dolgoztunk az önkormányzat és a rákmester, az önkormányzat főleg, hogy nyomásra korolva a rákmester így eszközölje, egy jó megoldás. És ez egy elfogadható megoldás, ez az aktív védetételnek a fogalma. Ezt nem fogadták el egyesek, és azok járnak hosszú lett a történetben folyamatosan, el lehet menni a alkotmánybírósági tovább, de én állítom, hogy ez sikertelen lesz mindig, tehát ez már most látható, és ezt már belátták sokan azok közül, akik erre az útra tévedtek. Nincs később, józan ész az még előre, bármikor, és gondolom, hogy ez fog bekövetkezni ezeknél a vállalkozóknál is. Ez változhat, ez is egy kérdés volt, de nem most. Életbe lépett más módon, tehát ez változhat ez a rendszer vállalkozók irányában, de nem most. Mert közben életbe lépett az új kommunális törvény, és egy kormányrendelet kell, hogy ezt kiegészítse, amely meghatározza az önkormányzatok kötelező erővel az önkormányzatok részére és a szolgáltatók részére ilyenek teljesíteni találják, hogy milyen mérték alapján hogy kell az árat meghatározni. Ezek a mérték kategória az, amivel ellenesnek akkor kapaszkodni, hogy ez más módon történjen. Jelenleg azonban előtt is a manőverezési tér az adva volt, és ennyi volt, mint el lehet érni. A fürdőturizmus kérdésében fölmerült ugye az a kérdés, hogy vajon tudunk, hogy konkurálni egy ilyen fejlesztéssel. Mert hány ilyen van odaállás? Igen, de odaállhat. És a mi polgáraink minden a Szerbiából, akár Kanizsáról máshonnan, tömegesen átmennek oda. Ha itt lesz egy ilyen fürdő, hiszük azt, hogy ezt gyorsan lehet valósítani, akkor ezek nem tudnak átmenni. Tehát olyan minőséget tud adni, ha ez a szándékunk, mindegyéken, nem az említővázás, ezt szeretem megalományra, de annyi, hogy egy kisebb módon, de teljes tartalmat adjon, ami odaálltam, 3-4 millióra, az általában odavalóban biztos nem mennek. Szabadkörjön is, aki különben szeretett Kanizsát, gondolom, hogy más tartalmak miatt is megfontolják, hogy elmennek órahalomra, vagy máshol határ problémai, hál' Istennek ilyenken gondolom, ugye, fontosokat, tehát azok sem fognak át. A piackutatási kérdésekben úgy gondolom, hogy ez egy fontos meghatározó, hogy ez nem láthatatlan. Itt van. Ezek a különböző egyéb fejlesztések, amiket elhangzott, hogy Zentár, Tolkerre, Szabadkáig, stb. Hogy is mondjam, hasonló, legalább hasonló szinten vannak, mint a miénk, tehát nem kell azt állítani, hogy lesz majd így. Másrészt nekünk még van a fürdő. Tehát még van a szállás, kapacitásunk, a fürdő, ezek egyike sincs meg ezeknek a földszoroknak. Ez a mi potenciál. Különben egy megvalósítási tanulmány készül erről, szakmai megvalósítási tanulmány, amely ezt a kérdést sorolkozza. A helyi kreativizmusokat, a forrásokat, amiket biztosítják, a megtérülésre biztosítják, és teljes válaszol erre a kérdésre, mert nincs ezeket a szakember. Tehát a szakembereket bíztuk meg azzal, hogy ezt teljes egészében feldolgozzák, és egy szakmai hátteret biztosítsanak ennek a kérdésnek minden szinten. Tehát közgazdaság és fürdőfejlesztési, gyógyászati, minden ilyen. A munkahelyteremtés nem hiába lett az első pont a program. Ezt tartjuk legfontosabbnak, elmondtam, a legtöbbet is beszéltem erről, ezt tartjuk a legnagyobb kihívásnak,
célnak, amivel a legtöbbet akarunk foglalkozni. Foglalkoztunk vele sokat, elmondtuk megfelelően. Sajnos ugye részben igaz, ami elhangzott, hogy vannak esetleg más, tehát nem így a közelben, hanem messze vagy az önkormányzatok, ahol egy sikeresek voltak. Lehet, hogy tudtuk volna jobban csinálni. Lehet, hogy hozzá akartunk volna ehhez még új dolgokat, de ennyit sikerült összehoznunk most, hiszen a nulláról indultunk, azt is el kell, nem szabad elfelejteni. Tehát ilyen tevékenységek, gazdaságfejlesztési irányultságú intézkedések nem voltak a múltban. Ezt ki kell lassan építeni, fejleszteni kell, és ezt teszik tovább, és egyre több eszközt megpróbálunk bevetni, és én úgy gondolom, hogy egy áttörésre kell követni ilyen dolgok a területen. Nem lehet mindent megmagyarázni a külső dolgokkal, az biztos, de azok is meghatározók. Azok a munkahelyek, amik teremtődtek, azok azért léteznek. Tehát azért van munkanélküliség azonos szinten, munkanélküliség számon, mert azért vannak munkahelyek folyamatosan pont annyi, amennyi munkanélkül kijön. Körülbelül ezek a jelentés. Ezek a munkahelyek, amelyek a közszféra által valamilyen módon pénzelődnek a dobó kérdésére válaszolni, mégsem tekintetünk úgy, hogy kidobott pénz, vagy nem értékteremtő, mert nagy részük külső forrásból pénzelődik. Tehát vagy pályázat alapján, vagy pedig tartományi köztársasági pénzekből. És az önkormányzat szemszögéből, község szempontjából ez majdnem ugyanaz, mintha gazdasági versenyszférában való munkahelyek lennének, hiszen nem kerül a mi költségvetésű, nem tartozik a mi költségvetésű. Ugyanez van a például a tanítel, tehát ha nekünk sikerül a tanárok számát növelni valamilyen szinten, mivel a köztársaság pénzügyi teljes egészében a béreket, akkor azt jelenti, hogy ez a valós munkahelyek. Erre gondol valószínűleg Piroska is a választásra. Ennyit szántam válaszként. Remélem, hogy részben vagy egész teljes egészében valamit az is sikerült. Köszönöm.